Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. Indeed, it is the end of the day. Véget ért tehát ez a mai nap. There would be those who would say the energy stops after the meeting. Van, aki úgy érzi majd, hogy az energia megszűnik, amint véget ér az összejövetel. We've said this before, it does not. De ahogy már korábban is mondtuk, ez nem így van. It's quantum. Ez kvantum. That means it is multidimensional. Tehát ez azt jelenti, hogy multidimensionális. It's timeless. Időtlen. What you may have felt this day will continue with you. Amit talán éreztetek a mai nap során, az veletek marad. If you'll allow it. Hogyha ezt ti magatok is engeditek. We gave an entire channel about this very thing 1 week ago. Egy héttel ezelőtt egy teljes közvetítést szenteltünk ennek a témának. That's not what I want to talk about. De most nem erről szeretnék beszélni. Dear ones, cultures of human beings are very different. Kedveseim, az emberek kultúrái nagyon különbözőek. If you do any traveling at all, Hogyha utaztok, you know this. akkor ezt tudjátok. So varied is it that you never know what you'll expect. A kultúrák olyan sokszínűek, hogy sosem tudjuk, mire számíthatunk. The food will be different, to traditions, the clothes. Minden más, az ételek, a hagyományok, a ruhák. Some will even drive on the other side of the road. Van, aki az út másik oldalán vezet például. You're all different. Mindannyian különbözőek vagytok. And how you grew up and the history that you experienced, that tempers how you think. Az, hogy hogyan nőttetek föl, és a történelemből mit tapasztaltatok, hatással van arra, hogy gondolkodtok. I gave a channel in February this year. Ebben az évben, februárban egy közvetítésben I gave a list of 5 steps of what's going to happen to individuals. levezettem egy 5 lépéses listán, hogy mi fog történni az egyénekkel. It wasn't a list. We don't give lists. Nem igazi lista volt ez, hiszen mi nem adunk listákat. They were concepts of what's next. Inkább csak koncepciók voltak, hogy mi történhet majd. I want to do it again, És most ismét ezt szeretném tenni, but differently. de másképpen. Because that was given for another culture, Mert hogy azt egy másik kultúrában mondtam el, not this one. nem ebben. Did you know there are big differences between you, even esoterically? Tudtátok, hogy ezoterikus értelemben is sok a különbség köztetek és mások közt. What have you been told is appropriate in front of God? De bármit is mondunk, Isten szemében minden egyformán helyes. It might be totally different from another culture. Viszont kultúránként változhat, hogy mit tartunk helyesnek Istenről. This is not going to take that long. Most nem fogok hosszan beszélni. I want to talk to you in this city Ebben a városban hozzátok szeretnék most szólni, and give you some concepts. és néhány fogalmat megvilágítani. The concepts are around a question that would be asked. Ezek egy olyan kérdés köré csoportosulnak, amelyet majd felteszünk. Kryon, I'm an old soul. Kryon, öreg lélek vagyok. What can I do to cooperate with the shift? Mit tehetek, hogy együttműködhessek a változással? What will it feel like? What will happen to me? Milyen érzés lesz? Mi fog velem történni? Tell me what I need to know. Mondd el, amit tudnom kell. And the answer is different for you. És a válasz nálatok más. Because of the way you've been taught, the way you've been trained. Mert más az, ahogy titeket neveltek, oktattak. The history that is in your akash is different from others. Más a történelem, ami az akássátokban él. What you've been told to expect next is different from others. Az is különbözik, hogy mit mondtak nektek, hogy mit várhattok a jövőtől. So the first concept is one that will always remain the same no matter what. Tehát az első fogalom olyasmi, ami mindig azonos marad, bármi is történjen.
You have got to believe that the shift is real. Hinnetek kell abban, hogy a változás valódi. Now there's a word in my partner's language called cognize. Az én partnerem nyelvében létezik egy bizonyos szó. It's when you take something and you internalize it so much it becomes your reality. Ami arra vonatkozik, hogy veszel valamit, és olyan szinten beépíted önmagadba, hogy a saját valóságod részévé válik. Do you believe in magnetism? Hisztek a magnetizmusban, a mágnesességben? The invisible force between two magnets. Abban a láthatatlan erőben, ami létrejön két mágnes közt. Do you believe in it? Hisztek benne? And the answer is of course. A válasz persze. It's physics. Hiszen ez fizika. Sometimes magnets are stuck together, you can't even pull them apart. Néha, hogyha két mágnes összeragad, szét sem lehet őket választani. Yes, but dear ones, it's invisible. Persze, kedveseim, de ez is egy láthatatlan erő. But you've cognized it, you have believed it and taken it inside. De annyira magatokévá tettétek ezt a fogalmat, hogy már a részetek. You've seen it since you were small. Mert már kicsi korotoktól látjátok, hogy létezik. Even though it's completely invisible, it's your reality. És még akkor is, hogyha teljesen láthatatlan, része a valóságotoknak. What is your feeling about the shift? Hogyan éreztek a változással kapcsolatban? The precession of the equinoxes, the Mayan calendar. Hogyan éreztek a maja naptárral, a napi egyenlőségek eltolódásával kapcsolatban? The prophecies of the indigenous of the planet. A földben szülött népeinek jóslataival kapcsolatban. Some say, well, it's nice to think about, but it's not for me. Néhányan azt mondják, jó ezeken gondolkodni, de nem nekem való. You can give me all the evidence you want to, Kryon, but I don't think it's real for me. Kryon, annyi bizonyítékot sorolhatsz fel, amennyit csak akarsz, de én nem hiszem el, hogy ez igaz. If that's you, don't go any further. Ha ez rólad szól, nem kell messzebbre menned. For all of the attributes that we'll talk about that are the shift are not going to happen for you. Mert a változásnak azok a jellemzői, amiket majd felsorolunk, számodra nem lesznek valóságosak. There is no negativity here, there is no judgment. És ebben nincs semmi negativitás, nincs benne ítélkezés. Dear one, it's your free choice to stay the same. Mert hogy, kedvesem, szabad akaratod, hogy olyan maradhass, amilyen most Do you vagy. understand this? Megértetted ezt? The love of God is unconditional. Hiszen Isten szeretete feltétel nélküli. Walk out of here as an unbeliever. Csak nyugodtan sétálj ki innen, mint And hitetlen. the creative source walks with you. És a kreatív forrás akkor is követ. We may wait a lifetime Lehet, hogy egy egész életet várunk, until your last breath, talán az utolsó lélegzetig, waiting for you to acknowledge there's God inside. hogy az utolsó pillanatban felismert, hogy benned is ott él az Isten. And you may never acknowledge it. És lehet, hogy még akkor sem fogod elismerni. And if that's you, És ha ez most rólad szól, you're going to have the same party on the other side of the veil that the old soul has. a fátyol túloldalán pontosan ugyanabban a buliban fogsz majd táncolni, mint az öreg lelkek. Dear ones, it's not about right, wrong, dark, light, or what you do. Kedveseim, ez most nem jó vagy rossz, fekete vagy fehér kérdése. Your soul is loved beyond measure. A ti lelketeket minden felfogható értelmen túl szeretik. But there are many here who feel this in their city, in their country. És vannak sokan, akik ezt valóban érzik is a saját városukban, a saját országukban. Some of you feel the age of your country, the portals that are here. Néhányan érzitek az országotok korát, érzitek a portálokat, amelyek itt vannak. You felt it for centuries. És már évszázadok óta érzitek. You're a different culture. Hiszen ti egy más kultúra vagytok. But if you're going to shift, you're going to have to believe in the shift. De hogyha részt vesztek a változásban, hinnetek kell a változásban. You're going to have to take it inside and say, yes, this is the way of it. Akkor valóban belsővé kell tennetek, és azt kell mondanotok, hogy igen, ez így megy. No matter what culture I talk to, Mindegy, hogy milyen kultúrához szólok, this is the first step.
Ez az első lépés. Now, for you, És ez most nektek szól. the next step, number 2. Jön a következő, a második lépés. Dear ones, you're going to have to give yourself permission to change. Kedvesem, engedélyt kell adnod magadnak a változásra. And this is difficult. És ez nehéz. Because there are those that you trust and love who have told you that this is not what you're to do. Mert sokan vannak, akik szeretnek téged, te is szereted őket és bízol bennük, és mindig azt tanították neked, hogy ez nem helyes. There are those you've honored and respected who are not even here anymore. És vannak olyanok, akiket tiszteltél, és már nincsenek itt, That have told you that this change is not the way it works. akik azt tanították nektek, hogy nem ez a változás a jövő útja. Are you ready to change anyway? De ennek ellenére készen állsz a változásra? I want to tell you something. Szeretnék valamit elmondani. If those people are not here anymore, Hogyha azok az emberek, akikről szó van, már nincsenek itt, perhaps the ones that raised you in a certain belief system that you're trying to justify against this which you hear. talán azokról az emberekről beszélünk, akik felneveltek benneteket, és most az ő értékrendjük ütközik azzal, amit itt láttok. Perhaps you feel it's a violation of the trust that you have in them to shift. Akkor talán azt érzitek, hogy ha részt vesztek a változásban, akkor azzal pont azt a bizalmat sértitek meg, ami annak idején titeket Here's összekötött. what I want to tell you. De itt van, amit mondani akarok. They're here. Ők nagyon is itt vannak. And they're sitting there saying, we now know the truth. És azt mondják, itt ülnek, és azt mondják, hogy most már mi is tudjuk We're on az the other side of the igazságot. veil. We did the best we could while we're here, but we now know about the shift. A fátyol túloldalán ülnek, és azt mondják, hogy amíg itt voltunk, addig is próbáltuk megtenni a legjobbat, ami tőlünk telt, de most már tudjuk, hogy mi az igazság. Perhaps you can hear their voices. Talán halljátok is a Or hangjukat, even feel their presence saying, it's okay. vagy érzitek a jelenlétüket, amint azt mondják, hogy minden rendben van. In an old energy, we taught you the best thing we had. A régi energiában a legjobbat tanítottuk neked, amit csak tudtunk, But we didn't know about the shift. de akkor mi még nem tudtunk a változásról. We had no idea that the earth was gonna raise its consciousness. Fogalmunk sem volt arról, hogy a Föld tudatossága megemelkedik majd. Can you give yourself permission to shift Most már tudtok engedélyt adni magatoknak a változásra. against everything you've ever been told? Mindennek ellenében, amit valaha tanítottak nektek. You're going to have to pass through that. Ezen keresztül kell menni. You're going to have to give intent to shift Szándék is kell a változtatáshoz. and know that it's proper and it's wise and it's perfect. És tudnotok kell, hogy ez helyén való, és bölcs, és tökéletes. Number 3, Harmadik lépés. I want you to use your imagination Szeretném, ha a képzeleteteket because you're going to használnátok. start working with yourself. Mert hogy saját magatokon kell majd munkálkodnotok. I want you to envision you Szeretném, ha elképzelnétek magatokat, opening a spiritual door of your soul. amint kinyitjátok a lelketek spirituális ajtaját. Carefully, Óvatosan, slowly, lassan, letting the light in. beengedve a fényt. As you slowly walk through the door, you realize it's a rebirth. És amint lassan keresztül mentek az ajtón, érzékelitek, hogy ez egy And újjászületés. know before you walk through this door that is yours, És tudnotok kell, mielőtt keresztül mentek ezen az ajtón, ami a tiétek, that when you're on the other side, hogy amikor a túloldalra értek, the door disappears. az ajtó eltűnik, You cannot go back. és már nincs visszatérés. The door isn't a door of God. Ez az ajtó nem Isten ajtaja, It's a door of you. hanem a ti ajtótok. You have created it and you have allowed it. Ti teremtettétek, ti tettétek lehetővé. It's the door that every single human being has. Ez olyan ajtó, amilyen minden egyes embernek The van. door of free choice to know God, A szabad választás ajtaja, hogy megismerjétek Istent. to know God, Hogy megismerjétek Istent. not to worship God,
Nem azt, akit not to istenítenek, suffer for God, nem azt, akiért szenvedni kell, not to stand with a group and wonder where God is. nem az a dolgotok, hogy tűnődjetek, hogy hol lehet vajon Isten, To know the Creator inside you. hanem hogy megismerjétek a bennetek élő Teremtőt. A relationship which is personal. És olyan kapcsolatotok legyen vele, amelyik személyes. Because it's part of the creative source. Mert ez is része a kreatív forrásnak. It's not your soul and God. Nem a ti lelketek áll külön Istenétől, God is made up of souls. Isten lelkekből áll. Are you ready for that? Készen álltok erre? In your imagination, can you do that? El tudjátok ezt képzelni? Kryon, it sounds frightening to not be able to go back. Kryon, ijesztőnek hangzik, hogy nincs visszatérés. If I do this, what's going to happen? Ha megteszem ezt, mi történik velem? Really, what's going to happen? Mi történik? Will I lose my friends, my family? Elveszítem a barátaimat, a családomat. Is that what's going to happen? Ez fog történni? Kryon, I'm in a culture where family is really, really important. Kryon, olyan kultúrában élek, ahol a család nagyon fontos. I can't go through the door knowing I'm going to lose them. Nem mehetek keresztül az ajtón úgy, tudván, hogy el fogom őket veszíteni. Oh, dear ones, you just don't understand, do you? Nem, kedvesem, nem érted, miről beszélek, ugye? Let me ask you something. Hadd kérdezzek tőled valamit. If suddenly you become a beautifully compassionate person, Hogyha hirtelenjében egy csodásan együttérző emberré válnál, you're a lot easier to get along with, akkor olyanná, akivel könnyebb kijönni, you laugh more, akkor csak nevetnél ezen. you think for a moment your family is going to cast you out because of that. Egy pillanatig is azt hiszed, hogy a családod majd kitaszít emiatt. You know what the secret is? Tudod, mi a titok? Don't tell them anything. Hogy ne mondj nekik semmit, Just be. csak legyél. Let the mastery that you have inside you start to show itself in benevolence and compassion. És az a mesterlét, amelyet így elérsz, engedd, hogy sugározzon belőled jó indulattal és mindenkire kiterjedő együttérzéssel. That's number 4. Most jön a negyedik That's pont, what's going to happen. ami majd történik. Years ago, the engineer called Lee sat in a chair. Évekkel ezelőtt a Lee nevű mérnök leült egy székbe, He cognized the reality of God inside. és valóban magáévá tette annak valóságát, hogy Isten belül él. And in order to get to his mind and his countenance, És annak érdekében, hogy ez eljusson az ő elméjéig, all we did was love him. semmi más nem tettünk, csak szerettük. He asked, what's going to happen? Ő is azt kérdezte, mi fog vele történni. And he felt the biggest peace he had ever felt. És aztán a legnagyobb békét érezte, amit valaha is érzett. The worries went away in his life. Az aggodalmak eltűntek az életéből. The situations were still there, Persze az aggasztó helyzetek megmaradtak, but the fear and the worry disappeared. de maga a félelem és az aggodalom szűnt meg. He started feeling intuitive compassion that changed his life. Elkezdett intuitív együttérzést érezni, és meg tudta változtatni az életét. And the true friendships he had got stronger. És a valódi barátságai megerősödtek. The only ones that he lost are the ones that didn't like a compassionate person. Csak olyanokat veszített el, akik nem szerették a benne élő együttérző embert. Dear ones, you're not going to lose your family if you become a better person. Kedveseim, nem veszítitek el a családotokat attól, hogy jobb emberekké váltok. If you tell them you have changed religions, yes. Hogyha azt kell mondanotok, hogy vallást váltottatok, hát legyen. This is not evangelistic. Ez nem valamilyen ige hirdetés. This is not a new religion. Ez ugyanis nem egy új vallás. This is accepting the truth of God inside.
Ez pusztán annak elfogadása, hogy Isten bennetek él, starting an internal healing. és belülről kezdi a gyógyítást. A joy factor that you can feel and others can see. Egy olyan öröm ez, amelyet ti éreztek, mások pedig látnak rajtatok. Getting out of worry and drama. Hogy végre megszabadultok az aggodalomtól és a drámáktól. In this culture, that is very attractive. Kedveseim, ebben a kultúrában ez egy nagyon vonzó lehetőség. Stand by for more friends. De csak további barátokra fogtok They lelni. don't have to know the book you're reading. És nem kell tudniuk, hogy milyen könyveket olvastok. But when they ask you, what is the change in you? De ha megkérdezik majd, mi változott bennetek, You can simply tell them you've discovered that God is bigger than you were told. akkor egyszerűen majd azt mondjátok, rájöttetek, hogy Isten nagyobb és hatalmasabb, mint ahogy idáig tanították nektek. And they'll believe it És akkor majd ők is because elhiszik, they see it. mert látni fogják. Number 5. És most jön az 5. lépés. What really happens after that? Mi történik ezután? What's the long-term effect? Mi a hosszú távú hatás? It's called balance. Úgy hívják, egyensúly. Longer life. Hosszabb élet. How much do you smile? Mennyit mosolyogtok? You sit there with a sour look on your face all the time? Or is it just right now? Vajon mindig savanyú arccal ücsörögtök? Vagy csak most? Am I talking to any of you? Are you afraid to smile? Van valaki, aki ezt most úgy érzi, hogy rávonatkozik, hogy You think it fél a shows mosolygástól? Perhaps there's a weakness in you because you have the joy of God inside? Attól féltek, hogy gyengességnek gondolják, hogy bennetek él Isten öröme? Why don't you reevaluate the way you look in the mirror? Miért nem értékelitek át, hogy mit láttok a tükörben? Can people see the glow of God in you? Amikor az emberek látják bennetek vagy rajtatok Isten ragyogását, You don't have to do anything. akkor semmit nem kell You tennetek. don't have to write books or be a healer or a psychic or any of these things. Nem kell könyvet írnotok, vagy látónak, vagy közvetítőnek, vagy gyógyítónak lennetek, Just walk the planet with light. hanem csak járjatok a bolygón fénnyel, The planet changes because you're here. és a bolygó megváltozik attól, hogy itt vagytok. That's the long-term result. Ez a hosszú távú eredmény. You change you, Megváltoztatod önmagad, it changes those around you, és ez megváltoztatja a körülötted élőket, it changes the planet. és ez megváltoztatja a bolygót. Could it be any clearer, dear ones? Lehetne ez ennél világosabb, kedveseim? Why do you fear it so much? Miért féltek tehát ettől? Are you afraid you're not going to do it right? Féltek, hogy nem fogjátok jól csinálni? Are you aware as God looks at you, there's no right or wrong? Tisztában vagytok azzal, hogyha Isten rátok néz, nincs olyan, hogy jó vagy rossz. You can try as many times as you wish and fall over and fall down. Akárhányszor próbálkozhattok bármivel, el is bukhattok közben. You're always precious in the eyes of God, always. Isten szemében mindig egyformán értékesek maradtok. Did anybody tell you differently? Mondta ezt bárki, hogy nem így van? Did they tell you that there's an angry God who's dysfunctional and will judge you and send you someplace? Mondta nektek valaki, hogy Isten haragos és bosszúálló, és dühös lesz rátok, és elküld titeket valahová? You believe the creator of the universe and your soul is that way? Gondoljátok, hogy az, aki megteremtette az univerzumot és a ti lelketeket, az valóban ilyen? I've said it 100 times. Már 100-szor elmondtam. You wouldn't do that to your children, God's not going to do that to you. Hogyha ti nem tennétek ezt a saját gyerekeitekkel, akkor Isten sem fogja ezt tenni veletek. How much is mythology and how much is truth? Mit jelent a mitológia, és mit jelent az igazság? Every master who walked the planet talked about God inside. Minden mester, aki valaha élt a bolygón, a belül élő Istenről beszélt. How about it? Mit szóltok ehhez? These are the attributes I wanted to talk about. Ezek azok a következmények, amelyekről beszélni szerettem volna. It's different.
Ez más, mint eddig. than the way we talked about it in February, Más, mint amit februárban mondtam. because it's for you. Mert ez most nektek szól. And you'll understand it better because of this. És ti emiatt jobban is fogjátok érteni. This isn't just a message of Kryon. Ez nem csak egy Kryontól származó üzenet. Everyone on this stage that you look at has that message. Mert mindenki, aki a színpadon ül, és hallottátok, ugyanezt az üzenetet hozta el. Every channeler on the stage will give you that message. A színpadon ülő minden közvetítő ugyanezt az üzenetet fogja nektek átadni. You can hear it in the music of the maestro. De hallhatjátok a maestro muzsikájában is. You can see it in the science from the doctor. És ugyanezt olvashatjátok ki az orvos által prezentált tudományból is. You can feel it in the purpose of the one who's written the books around the channeling. És ugyanezt érezhetitek ki a szándékából annak, aki a közvetítésekről írt könyvet. It drives them forward in the love of spirit. Mert mindig ez lendíti őket előre a szellem szeretetében. It's not just one of us. Nem csak egyikünk van így ezzel, It's all of us. hanem mindannyian. And so it is this day we say goodbye. És ez így van, ezzel mondunk ma búcsút egymásnak. But there is no word for it in a multidimensional language. De a multidimenzionális nyelvben nincsen erre külön szó. Did you see the light language today and yesterday? Láttátok tegnap és ma a fénynyelvet? There's one on the stage who has written it and sensed it and channeled it. Ül valaki a színpadon, aki ezt meglátta és megérezte és csatornázta. Do you know what it says? Tudjátok, mit mond a fénynyelv? That you're loved by God. Hogy Isten szeret benneteket. Simple. Ez ilyen egyszerű. And so it is. És ez így van.